Üdvözletem, itt GameX 60 vagyok, és itt van velem Left. Sziasztok! Ez pedig az FFS Gaming Deathmatch. Deathmatch. Várja meg egy kicsit a spawnon, hát menjenek el, menjél innen. Vigyerek. Itt minden van, mint a bucsúba gyerekek. Hát az rosszabb, mint az egészségügy. Ne! Haltam. Én átjutottam. Az rosszabb, mint az egészségügy gyerekek. Itt minden van. Ó, ott vagy. Szia. Ne, egy biztonságban leszek. Úgyis Itt menj. maradok. Menj már, gyeresed. Itt fogok maradni, jó? Menjél már. Itt senki nem bánt. Ja, egyenesen. De az igen. Egyenesen. Jó van, a következőt megvárjuk. Az mit csinál ott? Ghost Archer. Az mire gondol? Hol? Mi? Melyik? Azt nézd, az a Ghost Archer. Az mire gondol? Azt hisz, ő a pókember. Pókasszony. Pókasszony! Ez nem jött össze. Majd máskor. Majd máskor. Bele a vízbe. Vagy meg se. De. Viszlát. Ha csak ketten vannak, remélem, hogy Borna meg fog halni. Mi? Borne Missa. De az miért van a levegőbe? Neked is ott van? Igen. Ó, meghalt. Vége van. Nyertünk? Szerintem. Utolsó helyről, mi? 19. lettem. Én vagyok az 5. Na. Rosszabb, mint az egészségügy. Cső? Joey, merre kell menni? Tudja fene, ott fene. Várjunk, állj meg egy kicsikét. Hadd menjenek el, mert ők az is Ja, közben neked mennek. Jó vicc. tényleg rosszabb, mint az egészségügy. Én megyek valamerre. Az esett. Ó, Mi, azt hiszed, ralliban vagy? Igen. Nekem még nitrom sincs, hogy menjek ott föl. Hát úgy, ahogy én, felrobbanva. Figyelj! Jó, de át is kéne menni. Jó van. Bum! Ezt nem mondtad. Felrobbantottam 2 embert. Na jó, többet. White. Vither, White. Jó név. Fehér? Ez az. Az is. Az is. Az is jó név. Black. Fekete. Úristen. Tényleg fekete. Szerintem még belülről is. Nigger, bazd meg. Nigger. Az így... Hoppa, az is meghalt. Hát így gyorsan vége lesz a menetnek. Ja. Az mit akart? Az Az- mit képzel ott? Nem tudom, de átmegy. Az elképzelése mi volt? Az. Hát biztos nem ez. Mi? Bicikli. Mi? Hogy kezelsz? Hogy tervezted a biciklit? Nem tudom, de jó megy neki. Az mi? Fly? Mi ez? Admin? Nem tudom. Itt ugrál, mint a Bob. De nem, itt a levegőbe így izél. Azt a kurva. Ez Nem tudom. mekkora ugrott. Eső már le. Azaz. Az mit csinált? Meghalt. Fekete. Winner. Nyertem, hát tényleg nyerték. Ó, szia. Hopp. Menj, tolass hátra. Nyomj az esvetűt. Tolassunk hátra. De rosszabb, mint az egészségügy. Figyelj. Motorra megyünk. Én itt maradok, jó? Én is egy időre. Nem zavar senki. Johnny Boy. Oda már nem megyek. És most oda jövök vissza. Aha, oda át kéne volt menni. Hát ide kéne lejönni. Én nem megyek le, kösz. Én megyek vissza. Én nem fogok majd most csinálni. Jó, menj már innen. Hopp. Most oda át kéne ugrasztani. Bakker. Ez az RC. De mi? Te mivel vagy? RC. Az anyja. Volt. És oda most. Nagyon kafák vagyunk. És itt merre? Van ott a mountain bike. És azt hogyan szerezzem meg? Szava. Hopp, mountain bike. De az hogyan?
Azt tudom, hogy kell ugrasztani, várjál már. Control, hosszan. Tök jó. Hogyan szereztétek meg a mountain bike-ot? Ide jöttem. Megvan. Na, hagyjam ugrunk a nagyot. Akkor nyom meg a kontrollt hosszan. És aztán meg amikor ugrani akarsz, engedd el. Hát, Nem jött össze? leféltem. Hunter reached. Neked is? Hát megszerezték a Huntert. És akkor mi van? Hát lőni fognak ránk. Csak nem. Dehogy nem. Én kikérem magamnak. Júj, ezek engem lőnek. Júj! Én kikérem magamnak. Ne, meghaltam! Lelőttek a gecik. Hogy merték? De még nem haltál meg? Nem. Ugorj fel, gyerünk, menjél! Bazd meg! Hát, az már nem jött össze. Hát nem így képzeltem el. Nézd meg White-ot. Én Blacket nézem. Az igen. Az mit csinál a broker? A broki? Az lövi az embereket, de Black mit csinál? Hát, repül. White. Az mire gondol? Lőd már ki. Céloz meg én tudok, nem? Ez csak egy stunt plane, ki lehet lőni. Hogy fordult olyan gyorsan vissza? RC-vel lövi. XD. Én küldenék rá egy hamuköltő rakétát. You play Mickey servers? What? Az Még. szép. Azt kiszedte. Mi ez a kis repülő ottan? Hol vagy? Szia! Szeva, mindig mellett... Tolass hátra. Mögöttünk ki van? Oscar Kár meg vodka. Én neki töltök vodkának, tölts neki Oscar Kárnak. És ha a vodka itt van, akkor a sör az hol van? A vodkának a kocsija hol van? A sör? Tudom, van itt vodka. Ja. Legyen már sör is. 2, 1, go hátra! Gyere. Bum! Az rosszabb, mint a legészségügy vada. Kész van! Segítek! Essél le, de ne én! Nem igaz. Letolom. Letoltam. Most hol vagy? Figyellek. Juggal, mi van? Toljad! Fuck! Pucsk! Hát én megfuszkoltam. Toljad a Gyerünk. fuckot! Ne szúrd el! Nem tolsz le, buzi. Ennyi vagy. Na és itt most menjél át. De óvatosan. Figyellek. Milyen hullámos úton érzed magad? Aha. Wow. Na, ugorj! Yeah! Most... Na. Mi az a hullámos út ott fönt? Figyeled? Ja. Mi van? Hol vagy? Monster. Ne. Ne. Hát, mit mondjuk erre? Ezt. Én még leestem vele. Te az elején leestél, bazd meg. BMX. Ja, bicsozni akarsz? Aha. Az hogy? Hosszan a kontroll, mi? Aha. Valaki nagyon profi. Hopp, mi ez a profiság itt? Na, Az meg. Az meg. neki ment. Menjél neki. Úgy. Motor, nyomjad. Így rád, öcsém. Szép. Infernus. Szerzd meg.
Az mi? Motorház. Mi van vele? Nekem ki van nyitva. Egyébként nekem a harancságos szín az nekem meg van véve. Én megvettem azt a színt. Jó, már erre kell ugratni. Ő tud valaki. Fú. Jaj. Nyomjad. Micsoda? Hát... Hát ezt elbasztam. Azt benézted. Hunter. Azt átugolja. Black. Black az hülye. Az. Látná ezt a videót, az hol beszélünk. Ez a kettőz, de ezt nem tud játszani, hallod? Ez olyan bunkó. Paraszt állat, Black. Konkrétan nem tud játszani. Én előrébb voltam már. Szóval paraszt. Oszta! Na, Na, ezt én is meg tudom csinálni. ezt én is meg tudom csinálni. Kéz nélkül. Az a Black. Ó, ott egy monster. Ha lehet felem kettő is. Már. Szóval... Szia, Márk. Anyád. Enter. Egy entert mindenki nyomjon. De Enter ki még játékban van. Ja. Mert az kiesik, tudod? Nem majd a nyomó entert is nem tudod sem. Hányan vannak még versenyben? Ketten. Wow. Wow. Oni boy. De miért rózsaszín akkor neve, ha boy? Mert hülye. Enter. Enter, úgy kell. Hamarabb vége van. Joni boy. Meg is lányos kéne. Szava. Ó, ma megint tovább sátra. Hú, ez egész sor. Mint a dominó. Nyom egy izomból. Én nyomom, csak... Hát igen, megy. Hátra menjél. Ott alattok. Go! Nem mész! Nem mész ki! Nem! Itt maradt. Nem mész ki, buzi. Gyerünk, Sonka, meghalsz. Bum. Nem! Ez az. Hú. Ne, segítség! Le fog tolni. Menjél már neki. Vodkának, menjél már neki. Kicsoda, én. Jó, Új! van, most már kijöttem mindegy. Kilepült a pályáról. Ki? Én. Ha, bakker. Fox Koala. Foxos koala. Kokszos koala. Hát az mellé. Hát az mellé ment. Ez benéznek. De ez a Johnny Box, ez fiú, de lányos skin is rózsaszín név. Nem baj. Nézzük. Himuzinna ugrasztani a legjobb. Azt arra találták föl, nem? Aha. Na, egy Infernus. Tényleg hol van az intro, amelyikben ezért a csávó, ezért kis 5 éves gyerek lihag az éjbe, mikrofonjába és úgy van felvéve a hang. Hát, amit küldtem? Aha. Ez kemény van. Az fejjel lefelé, úgy kell. Szia. Ez a divat, nem tudtad? Szia, Charlie. Angyalai. Hát a mai videóban ez lesz a téma. Az úgy beteg. Figyeled? Inkább ez lemegy. Majd. Kit? Az legelsőt? Elték Cruisert?
A Véham Disokú. Karambit. A Véham Disokú. Hányan vagyunk fenn? Az meg nem. 17. vagyok. Te hányadik vagy? I'll give you 3 AVP Dragon Lore for free. Na jó lenne nekem, köszi. Mi van? Hol? A levegőben állok? Azt tudom, hol vagy? Itt fönt. Mellettem ugyan nem? Itt! Ja, jó van, santjál békén. Menjünk. Köszi cserek, csak ne lök ki. Ezt benéztem. Hát én is. Jó van. Én itt maradok, köszi. Ennyi. Úgyse csinálod meg. Vodka! Úgy Miért te már késestél? Aha. Az gyorsan ment. Ott nem fogsz átugrani. De hogy is nem. Olé! Nem-e? Oké. Hátra megyünk. Nem esünk le. Várjál. Ja, itt kéne ugrani. Bocsi. Ja. Téves. Ez téves riasztás volt. Kicsit benéztem ezt is. Mi az a Nutella? Milyen Nutella? Nutella. Hol? Ott. Hú, is Nutella? Aha. Nem tudom, ki ez volt tőle. Finom. Az mellé. Pont. De legalább az mellé. Pont rá a nyitóra. Nem, majdnem. Nem, mondtam, hogy mellé. Ez ilyen fikázós Ez is mellé. videó lesz. Mi? Mi? Eltűnt a gyerek. For skin CSGO. Mr. Bonnet. Johnny Boy. Nézd a Mr. Mr. Bone. Mr. Burn. Már egy enterbe megverünk. Menjél már. Global Elite. Azt a. Johnny Boy. Megnyerte a Mr. Bone. Mr. Dr. Bobo megnyerte. A winner. Ó, fia. Hol? Mi? A szava? Itt Ez vagy? ugyanaz a pálya. Csak nem. Nem. De. Ugyanaz. Aha. Akkor Várjuk meg. Menjetek. Jó van, menjünk, amíg ezek benézik. Majd ezek benézik, én kinézem. Vazd meg. Csak hagyd meg itt leessél. Én már nem estem le. A másodiknál se. Ugyanaz a pálya, baszki. De kilöktek. Ó, nem löktek. Jajjaj. Én búlok. Én gyűröm befele a nokedlis káposztát. Mit? Ó, annak Edli. Ezt megint benéztem. Nekem sikerült. Most téged nézlek. Adjál bele minden erőt. Hát... Ne! Hát, mit csinálsz? Nem visszafelé haladjál, hanem egyenesen menjél. Hello! Hello, szava. Kúzor javítás. Ó, szia. Gyors, menj neki, bum! Lögd le. Bum! Hát, már most széttöltöd. Nem mondtunk semmit. Ajánlom is. Ez mi volt? XD. Hát mi volt ez? Ezt a videóban jó lesz majd visszanézni. Repültem. Ezt jobban játsz, ha ezt majd visszanézed a videóba. Cruiser, nagyon adja. Hogy te mit csinálsz? Ki? Loser? Mi? Cruiser. Ja, azt hittem loser, bocs.
Loser hát. LT. Ja, azt nem mondnak a rövidítés. LT. Cruiser. Tehát mi abban a lényeg, hogy ezek Heidennek hagyjavok. Please. Oh. Enter. Programs. Szava. Hol vagy? Ott. Hol? Ott. Hol? 5 kocsi van melletted, vagy már 7 Ja, kocsi. szia. Várjuk meg. Szia Nutella. Menjél. Nem, mész. Elkérdezem. Hopp, hopp. Au. Menj. Letalom a kikit. Kiki a Billy, Mickey a Billit. Hú, gyere! Szóval hogy repültél? Sajnos, hogy talpra estem oda. Figyelj engem. Ó. Azt hagyják ki az esésből. Rám estek. Bagna. Hát én beszívtam megint. Ma megint? Meghaltál? Aha. Nézzek téged. Hát hol mész? Hát én nálam még pálya sincsen. De nálam nincsen pálya, az micsoda? Nálam sincs. Csak úgy repülsz össze-vissza. Vodka. Itt a jó felállni. Elreptél? Nem baj, csak kicsit füst. Enter. Ez komoly volt. Megint. Mi? Hol lehet megnyitni a shopot? A shop menüt? F1. F1 és 5 Vagy milyen shopot akarsz? Hát venni akarok valamit, az hogy lehet? U betű. U betű. Egy Oh, U. megvan. Store. Te mit akarsz venni? $50,000. Micsoda? Egy skin. Aha. Azt a kurva. Nekem saját izém van. Színem. Nekem a narancsága az narancságos lesz. Nekem az nem változik, én azt megvettem. 3000-be? Aha. Azt a kurva, hogy ilyen drága minden. Nekem volt már 100 000 is. Headlight, wheels 25,000. Kerül egy kerék. Na mit hittél? Set your dreams. Not engine money. Nem lehet semmit se venni. Nekem. Screenshot, clean manager. Maps. 500k Robin box. 16. vagyok. Te hányadik vagy? 6. Na az. Tényleg. Már csak ketten vannak. Albírnánk egymást találni, még jó is lenne. Csak ott meg kell tanulni célozni, tudod? Hogy ez kurva nehéz irányítani. Micsoda ezt? Közbelőni, igen. Ha. Ez jó map volt egyébként. Nagyon. Jó, nehéz. Végre. Valaki. Szia. Hol? Mi? Hol vagy? Itt. Az utolsó sorban. Ja. Médián nem látnak, de mindegy. Ja, oké. Rózsaszín skinnel. Ha? Menj Nuestra. Jó van, menjünk.
Mi itt a feladat? Nem tudom, de hogyha nem nekem jönnének. Hopp, megint a víz. Jó van, szava. Megint STS jönnek. Aha. Gyere, hol vagy? Nézd engem. Meg alap. Sonka. Ki Na várjál. nézzük. Aztán hol vagy? Vodka, meg vagy. Én pont oda estem, látod, ott voltam a hajó mellett. Mindjárt megdöglök. Ne foglalkozz semmivel, csak menjél. És itt merre? Csak úgy menjél. Oda át. Hogy oda? Hát azt megint benézted. És te benézted? Hát beelsőnek. Én voltam a legelső. Te volt 13, én meg vagyok 24. Én vagyok az utolsó. Nem csinálod a fűrészt? Az mint egy másik sorozat lesz. Csináljuk már meg most. Videó közben. Aha. Itt telepítsd fel. Hát mondom, a másik videóban majd betesszük azt is. Közben rakd fel, és utána 5 pálya múlva meg megyünk. Jó? Na, még folytassuk tovább a videót, vagy ennyi? Hát még menjünk már. Még egy pályát. Oké. Aztán meg csináljunk fűrészről videót. Csak közben meg a videó is megy, ugyebár tudod? Mit? Megy a videó közben. Jó. Csak úgy megsúgom. Akkor legalább elállom a nézőknek, hogy egy következő videó az fűrész videó lesz. Pontosan. Csak hogy én nézni fogom, hogy szerencsétlenkedik. Vodka felborult. Ja, és a nézőknek nem mondjuk, hogy a komment alá írjátok meg, hogy milyen videót akartok, azt mi megcsináljuk. Challenge. Challenge, please. Not challenge. Fogadjuk a challenge-et, fogtok. Mondjátok az a challenge. Meg akarom nézni a fejét. Tényleg, te hol is laksz? Na, azt majd leírom. Na akkor komment találjátok meg, hogy milyen videó legyen még. És ha challenge-et csináltok, akkor felmegyek Levishez, és megcsináljuk a ketten a challenge-et. Hogyne? Ez nagyon simán felmegyek. Ha te se tudom, hol lesz. Majd elmondom. Úgy jó kezdődött egy Quarter Ralph-ra, le akartunk bemutatót csinálni. Jaj, csak csődbe ment a videó. Olyan laggot kaptam, hogy egyből kidobott az egész videóból. De nézzünk! Vége. Utolsó pálya. Vége, utolsó pálya. Na nézzük. Ott vagy, szia. Hol? Ki? Merre? Fekete. Milyen fekete? Hol? Fekete autó, és nincsen kerekem. Az jó, hogyan mész? Szellemautó, nézzed be. Tényleg, Nézd. nekem is az. Lék, mi ez? Lék. Ó. Szellemautó. Toljuk le őket. Én megyek valamerre, amelyre csak tudok. Úristen. Szellemautó. De mégis ütközünk velük. Vigyázat! Vigyázat, jövök. Jaj. Szellemautó. Vigyázat! De merre mész? Erre kell menni. Hát nem tudom, csak úgy megyek valamerre. Ha, vodkát lelöktem. De mindjárt kigyulladok. Az XD. Hát én kigyulladtam. Szóval. Gyerekek, ezt megint benéztem. Roncs derby. Felsobbantál. És te. Hát én is felrobbantam, Jogi. Na, akkor még egy pálya. Akkor még még egy pálya. Itt mindenki felrobban. Úgy van, legalább ez... Ó, szia. Hol Ne vagy? tolass. Ne tolass. Ja, szava. Azt nem hova kell menni, hagyjam már. Poke! A melletted lévő. Tudom. Na. Hova kell menni, merre? Biztos nem arra. Hát én arra nem. Követlek, mennyi?
Új, Köszi. bocs. Bocsánatot, kihányok. Jaj, Gyerünk! ezt tudni kell. Repülök, de most nem hova repülök. Hopp, Új. én kicsit alá repültem. Én csináltam egy szajtót. Úristen! Menjél. Hagyjál békén, menjél. Nem tudom, mert ez egy labintus. Hopp, egyre kisebb. Itt vagyok. Menjél már. Merre? Erre. Ja, oké. Nyomjad ezerrel. Úristen! Ez mi? Ez mi? Speed, baby, speed! Neked is Isten! kijutott. 200-al megyek. Már laggolok, annyian megyek. Bele a vízbe, Isten! szava. Ja nem mentem bele a vízbe és még entet nyomtam. Jó van gyerekek, ezután menjünk még egyet. Speed, baby, speed! Oké. Halleluja! Enter. Nyomtam egy fejest, hagyjam. Baby, speed! Na, itt Én estem. megijedtem. Hogy? Speed baby, speed. Pedig jó volt. Ezt majd a videóban nézd vissza, ez beteges volt. Én csak így rákapcsoltál, hogy 300-ra. Az felrobb. Az Xperia már felrobban. Hát, megúszta. Speed, baby, speed! Nyomjad! Remélem ez a pálya lesz megint. Én nyomni fogom, mint az állat. Speed, baby! Ez csúnya volt, és már. Az igen. Szerintem legyen ennyi. Ennyi. Szavaztok, én gamer voltam. Leftel. Sziasztok. Hold up.